Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. A három kérdőjeles jóslás, mi az ő gondolata, hogyan érzi magát, mit fog tenni? Ez egy általános kivetés, de megvan arra a lehetőség, hogy kért tőlem ezt a jóslást, vagy egy másikat. A díjam az 4000 forint. Ez a videó március 15-én jelenik meg, ez egy nagy ünnepség Magyarországon. És mi történik ezen a napon? Az indiai asztrológia szerint a hold ezen a napon a Rohini holdházban van. És ez egy különleges holdház. Az indiai mitológiában a hold az egy szép, fiatal férfi. Chandrának hívják. És Chandra beleszeret Rohiniba. Rohini az lefordítva hajnalt jelenti. Nevezzük ezt a kis hölgyet Hajnalkának. Tehát Chandra beleszeret Hajnalkába, és megkéri a kezét. Hajnalka apukája azt mondja, elveheted a lányomat, de el kell venned a nővéreit is. Így a hold összeházasodik 27 lányjal, és naponta meglátogatja őket, ez a hold mozgása. De a nagy szerelem továbbra is Rohini marad. Tehát 15-én a hold a Rohini holdházban van, ez egy szerelmi energia, egy nagyon erős szerelmi energia. Jelenti a nőiességet és a szerelmet, de a kreatív tevékenységet is. Ezen a napon a hold egy jó kapcsolatban van Merkur bolygóval, ami utal a cselekvésekre, szerződésekre, tárgyalásokra, vagy a kommunikációra. A holdnál gyakran érzelmekről van szó, tehát úgy gondolom ez inkább kihat a párkapcsolatra, holott a hold jelentheti az anyukát is, az is lehet, hogy ott vannak jó beszélgetések. Mars bolygó a határon van, elhagyja a bak jegyét és áttér a vízöntő jegyébe. Ez különösen a férfiakra hat ki, hogy itt most lesz mozgás, könnyűség, ötletek, tervek, beszélgetések. Tehát indul egy új szakasz, ami kihat a férfiakra, persze a párkapcsolatra is. És most megnézzük, hogy mi az ő gondolata. Itt látható a bosszúság. Viták, veszekedések, nézeteltérések, lehet, hogy egy veszteség miatt. Hogy valaki elvett tőle valamit, és emiatt dühös. Persze a kártyák jelenthetik azt is, hogy nála voltak viták, veszekedések, és ez a veszteség ezt most lezárja, hiszen ez most elmúlik nála. És hogyan érzi magát? Sokat gondol rád, és reménykedik abban, hogy ez a helyzet itt elmúlik, ami zavarta őt, és akkor lesz egy kibékülés, vagy közeledik hozzád, javul a helyzet. És mit fog tenni? Itt látható a betegség, vagy ő beszámol arra, hogy nem érezte jól magát, beteg volt, vagy betegítette ez a helyzet, vagy az is lehet, hogy volt köztetek nézeteltérés, ez betegített téged, de most ő reménykedik abban, hogy itt meg lesz ez a szerelem. Mi fűz össze benneteket? Ezt mutatja a magyar kártya, amit a férjem készített. Itt van az R betű. Ez jelentett egy nevet, egy helyiséget, vagy egy fogalmat.
Leírhatod a kommentárba, hogy számodra mit jelent az R betű. Nekem Rita jut eszembe, vagy Roland jut eszembe, vagy Ricsi, egy helység, most falu vagy város nem jut eszembe, viszont Rába, a folyó, az igen, és milyen fogalom, nem jut eszembe semmi ebben a pillanatban, talán még el kellene egy kicsit gondolkoznom ezen, de ha neked eszedbe jut valami az R betűről, rohanj, ja, most végre eszembe jutott valami, rohanj előre. Igen, a régi írásmód az itt van középen, és ennek van egy szimbolikus jelentése. Az egyik vonal ráutal, a másik vonal rád utal, látható, hogy ő közeledik hozzád, de valami úgy lehúzza a mélybe, de ha találkoztok itt ezen a ponton, akkor lesz itt egy kiút, majd közösen terveztek valamit. A német nyelvű területen is van ilyen régi írásmód, ők rúnának nevezik, és itt ez a rúna ugyanaz, mint itt a rovás írás, és ez a rúna jeget jelenti, vagy jégesőt jelenti, és látható a képen, hogy a farkas üldözi a lovat, tehát itt is vannak támadások, kihívások, nehézségek, hasonlóan, mint itt a bosszúságnál, de van itt egy megoldás, lesz itt egy kiút, és ez a fehér ló majd elhagyja ezt az eseményt, vagy ezt a helyet, úgyhogy a farkas nem tudja őt megbántani. Tehát ez arra utal, hogy vannak kihívások, nehézségek, de van egy kiút. És a napi energia az itt látható. Nekem nagyon tetszenek ezek a képek, imádom ezt a tárót, de megmondom őszintén, hogy a képek nem egyeznek meg a táró jelentésével, de én a képre koncentrálok. Itt ez a hölgy megy vásárolni, vesz magának egy kabátot, itt a háttérben vannak a barátnők, figyelgetik, hogy hogy áll neki. Ő még nem döntött, nem tudja, hogy megvegye, vagy sem. Itt van a tűz eleme a háttérben, a gyertyák utalnak erre, itt megvan a lelkesedés. Az, hogy vásárolni megy, az lelkesíti őt, de még nem tudja, hogy megvegye, igen vagy sem. Lehet, hogy ilyen helyzetben leszel, hogy elmész vásárolni, találsz egy szép pulóvert, vagy egy cipőt, de nem tudod, hogy megvedd-e, igen vagy sem, kicsit bizonytalan vagy. Tehát ez kihat így a napra. És ez volt a felvétel, ha tetszett a videó, akkor örülnék, ha lájkolnád, vagy feljelentkeznél a csatornámra, írd le a véleményedet a kommentárba, azt is, hogy mit jelent számodra az R betű, és meglátogathatsz a Facebook oldalamon, Dendera Medici vagy Dendera Susanna Medici, ahol naponta beszámolok a Maja naptárról. De vannak más felvételek is. És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!